Szolnokra közlekedő zónázó vonat 18 óra 15 perckor 5 perc múlva indul a 11. vágányról. Kérjük, szálljanak fel a vonatra! Ennál Eurocity vonat indul, Igas nyílt irány, Kassára 18 óra 30 perckor 20 perc múlva a 11. vágányról. Tisza Intercity vonat indul, Záhony, Csap, ilyen útirányulás Moszkvába, közvetlen kocsikkal Záhonyba 18 óra 40 perckor 29 perc múlva az 5. vágányról. A vonat Záhonyi, Csap, Szolnok, Törökszentmiklós, Kisújszállás, Karcag, Püspökladán, Hajdúszoboszló, Debrecen, Nyíregyháza, Devecse és Kisvárda állomásokon áll meg. A vonatra belföldi forgalomban Intercity út és helyi jegyváltása kötelező. Nemzetközi forgalomban héjegyváltása kötelező. A záhonyi közlekedő kocsik a vonat elején találhatók. A 9. vágányra szerelvényt tolnak. A vágány mellett kérjük vigyázzanak.